Sziasztok! Rendhagyó módon ma nem kávézással kapcsolatos terméket fogunk górcső alá venni, de nem megyünk messze, hiszen maradunk a konyhában. A Sage égisze alatt immáron elektromos komposztáló is megvásárolható, ami az SWR 550, azaz The Food Cycler nevet kapta. Mivel személy szerint nekem is, illetve cégünk számára is nagyon fontos a környezetvédelme, illetve a törekvés az ökológiai lábnyomunk minimalizálására, így örömmel látjuk, hogy a márka is erősít ezen a téren. Na de nézzük is meg, miről van szó, miért bojdult meg a fél világ ezért a gépért. A Food Cycler elektromos komposztáló különféle élelmiszer hulladékokat dolgoz fel, és legoptimálisabb esetben akár 80%-kal is csökkenti a térfogatát a feldolgozott hulladéknak. Ez a nyersanyag típusától is függ, azonban általánosságban elmondható, hogy 2 liter szerves hulladékból körülbelül 3-4 deciliter ökológiai szubsztrátot készít, amelyet találóan a marketingesek a Sage-nél ökochipsnek neveztek el. Ezáltal, hogy 80%-kal kevesebb hulladékot dobunk vagy kukázunk ki, a környezetet is kevésbé terheljük, illetve a szemét mennyisége is jelentősen csökken. Jelenleg ez az egyik leghatékonyabb módja az élelmiszer hulladék otthoni és akár irodai feldolgozásának is. A kávéfőző, a komposztálógép méretre nagyjából akkora, mint egy kenyérsütő. 36 cm magas, 28 cm széles és 32 cm mély, így egyáltalán nem mondható tolakodóan nagynak. A teljesítménye 500 wattos, egy ciklus alatt pedig körülbelül 0,8 kWh a fogyasztása, ami durván 45-50 forintot jelent. Egy ciklus 4-6 órát vesz igénybe, ennyi idő alatt készül a hulladékból a kertben és a szobai növényeknél is használható ökochips, azaz komposzt. Ez sokkal gyorsabb, mint a kertben tradicionálisan kialakított melegkomposztáló, ráadásul szagtalan és köszönhetően a gépben található és cserélhető szénszűrőknek. A gép jelzi, ha cserélni kell őket, ami amúgy 3-4 hónapot vagy 500 üzemórát szolgál ki. Ezek amúgy a készülék hátulján kaptak helyet, itt lehet egy fedéllevétel után könnyen cserélni őket. A maximális kapacitás 2 liter, ennyi fér a kivehető, mosogatógépben és mosható vödörbe. Nagyon egyszerű a készülék működése, szó szerint egy gombos kivitel. A vödör koncepciója az, hogy benne találhatók a lapátok, amelyek az aprítást és keverést segítik elő. Ez amúgy külön szénszűrős tetővel zárható is, ameddig nem tesszük a gépbe, így a pulton elég ezt a vödröt tartani, pakolni bele, ameddig meg nem töltjük, ha pedig tele van, akkor lehet is a gépbe tenni. Töltsük is fel, a teszt alkalmával rakunk bele túlérett banánt és almát, tojáshéjat, zöldséghulladékot, és nem utolsó sorban kávézacot is, hiszen a kávéörlemény amúgy eszméletlen jótékony hatású a növényeknek, az azból pedig van bőven igaz. Miután teleraktuk, tegyük is be a vödröt majd a gépbe, ezt követően egy bajonettzár segítségével rázárjuk a fedelet, és már indítható is a programja, amelyet a rajtán található tényleg egyetlen gombbal indítunk el. Működésre nagyjából olyan halk, mint egy mosogatógép, úgyhogy nem lehet rá panasz. Bekapcsolás után szárítani kezdi a szerves hulladékot, ezt követi a darálás, ami után a hűtési folyamattal záródik a ceremónia. Miután elindítottuk, nekünk más dolgunk már nincs is, hagyjuk dolgozni a gépet, és már is visszajövünk. A készüléket elindítottuk, most itt állok mellette, megpróbálom megmutatni, hogy milyen hangot ad ki, mennyire hangos valójában, ami igazából mennyire halk, mert tényleg rendkívül halk, egy minimális búgást lehet hallani, illetve néha, ahogy a kar forgatja a benne található hulladékot, ezáltal is könnyebben szárítson. Úgyhogy idehajolok, ezt lehet hallani. Mellette simán lehet suttogni, és tényleg halk. Jó, úgyhogy
Már is visszajövünk, rápörgettünk az órára, pár óra, és itt is vagyunk. Addig is nem menjetek sehova, sziasztok! Vissza is tértünk, a készülék végzett, mielőtt azonban kinyitjuk, érdemes elmondani, hogy tartalék szénszűrőket, valamint tartalék vödröt is lehet vásárolni a hozzátartozó szakzáró fedéllel együtt. Nézzük, mennyire sikerült zsugorítani a hulladékon. Jól láthatóan sokkal-sokkal kisebb lett, rengeteg nedvesség távozott belőle. Ez látható, illetve hallható is, ugyanis ha beletúrunk, akkor a száraz, perzsgő, kopogós hangja van, kicsit olyan, mint a kukorica pehenynek. Gyorsabb bomlás érdekében akár egy kicsit finomabbra is törhetjük, így még jobban kihasználva azt, hogy organikus tápanyaggal látjuk el a növények földjét, azonban ez szerintem így is tökéletes lesz. Amit fontos kiemelni, hogy vannak olyan termékek, amiket ebben a komposztálóban használhatunk, eltérően a tradicionális kültéri melegkomposztálókhoz képest, de van olyan is, amit nem. Az alkalmas hulladékok, a hal és a baromfi húsmaradványok, a keményebb csontok nélkül, a legtöbb megmaradt gyümölcs és zöldség, beleértve a héjukat is, a gabonafélék és magvak, sajtfélék, a bab és hüvelyesek, kávézac és papírteherzacskók, illetve kávéfilterek, a tojás és tojáshéja, a kisállateredelek és természetesen csont nélkül. Ezzel szemben nem alkalmas hulladékok a kemény csontok, például a marha vagy a bárány vagy a sertéscsont, az édességek, illetve a rágógumi, az étolajak vagy a zsírok, a kemény magok, mint az őszi barack, karci barack és társai, a dió és másfajta kemény diófélék, a kemény gyümölcsök és a zöldséglevelek, például az ananászlevél is. A videó készítésének pillanatában az elektromos komposztáló 160 000 forintba kerül, amely elsőre akár soknak is tűnhet, azonban hosszú távon számolva rengeteget spórolhat vele az ember, hiszen bőven több előnyt tudunk felsorakoztatni mellette, mint ellene. Ajánljuk azoknak, akik otthon kertészkednek és szeretnék organikus komposztanyaggal ellátni növényeiket, illetve azoknak az irodáknak is, ahol a nagyobb mennyiségű szerves anyag hulladék keletkezik, és egyéb iránt elkötelezettek bolygónk megóvása mellett. További információt, illetve a készüléket a weboldalunkon érhetitek el, a videó alatti leírásban találtok például linket is. Nektek mi a véleményetek? Jó az irányvonal a zöldebb környezetért? És hol tudnátok elképzelni ezt a készüléket? Ha tetszett a videó, tenyereljetek rá a like gombra, illetve nem bűn, ha követitek a csatornát, így nem maradtok le az újabb tartalmakról sem. Köszönjük, hogy itt voltatok, sziasztok!